Sziasztok! Ez a videó lenne, én Norbi Kid vagyok, és itt van Feri, Karcsi. Kártya videót akarok csinálni, magyar kártyást, trükköket. Na, mutatom is. Akkor kezdem is el. Megosztom. Egy kicsit várjatok, megosztom a kártyát. Mondjad, mikor álljak meg. Most. Na. Nézd meg ezt a lapot. Lássátok? Én nem néztem meg, nem is fordulok, nézlek titeket. És a kártya amúgy nincsen megijegyezve, látod? Becsuktam a szemüket, el is nézek, nincsen megijegyezve sehol se, látod? Visszafordítom, megnézhetek? Ügyes, na most nézzétek meg. Feri, ide leteszem a kártyát, és én elfordulok, nézzetek, elfordulok, így. Na most mondjad, videózzad ingyened, vagy a kártyához videózhatod. Igen. Ja. Meg van forgatva? Láttátok, hogy megforgatta, igaz-e? Ja, mindegy, akkor ne, én meg is halljam, de azt nem láttam szerencsére, hogy hova rakta be. Ne, én meg is forgatom, így is, úgy is, össze-vissza. Akkor először a kártyát kétfele, és megnézem ebbe a pakliba, hogy itt van-e az a... Nincs ebbe a pakliba. És itt van, ez volt. Piros 10-es. Igaz-e? Ez volt-e? Igen. Mutat. Igen. Ez volt-e? Igen. Na, lássátok, és nem csordam. Na, akkor még egyet mutatok. Láthassátok ezeket a kártyákat. Így. Hány kártya van, számolj meg? 1, 2, 3, 4, 5 kártya van. És válasz ki, hányadikot szeretnéd. Így csinálunk. De ne húzz ki, nem mondjad a harmadikot. Innen a harmadikot. Na, akkor odaadom a harmadik kártyát. Összecsugom. Nézzétek meg, itt van. Egy kártya, két kártya, és ez a harmadik. Ez volt-e? Na. Itt van. Igen. Lássátok? Hogy csináltam? Ezt. Hát, hogy csináltam ezt, a következő ilyen videóban megtalálhassátok, persze, ha lájkoljátok a videót. Ha szeretnétek megtudni, akkor lájkoljátok. Szóval nyomj egy lájkot, és fel is iratkozz. Sziasztok!